A megyei ifjúsági labdarúgó bajnokság 13. fordulójában Kiskolasi FC Harta 9-0, a mérkőzésen Baranek 3-szor kerekes 2-szer, valamint Hatházi Modok Farkas és Erdélyi 1-1 volt eredményes. A női bajnokságban Faddikor Kfc Katymár 2-1, mindkét halasi találatot Martonosi szerezte. A megyei első osztályú labdarúgó bajnokság őszi idényének záró fordulójában a Kiskolasi FC a Harta együttesét fogadta a városi sportpályán. A Tápai Tibor által edzett vendégek sokkal jobb játékos állománnyal rendelkeznek, és a tabellán is előkelőbb helyet foglalnak el a halasnál, de mint tudjuk, a labda az gömbölyű. A lépést, hiszen a szezonbúcsú különösen fontos a 4 hónapig álló tabella szempontjából. Mindenféleképpen győzelemmel készülünk a mai mérkőzéssel, úgy számolunk vele. Igazából hát a heti edzésmunkát elvégeztük, innentől pedig saját magunkba és a csapategységből bízhatunk. Győzni szeretnénk, mert egy elég jó képességű társaságot hoztak össze a klub vezetői a nyáron, viszont a teljesítmény az nagyon hullámzó volt. Talán a sok új játékos miatt nem igazán keressük az okát, de a célkitűzés a Hartának az első 3 hely valamelyike, és ennek, hogy ne szakadjunk le, a mai mérkőzésen szeretnénk győzni. Ehhez kellene a 3 pont nekünk. Nagy elánnal kezdtek a vendégsárgák, érezhető volt, hogy minél előbb gólt szeretnének lőni a hartaiak. Mezőnyfölényben is játszottak a kanárik, sőt kapufát találtak, helyzeteket dolgoztak ki, sok lövést zúdítottak Gerner kapujára. A KFC az első 45 percben 1-2 röpke kontra kivételével a védekezésre összpontosított. A fordulás után gyorsabb, érdekesebb, látványosabb lett a parti. Erősített az egyébként óriási önbizalommal és akaraterővel focizó Halas, és ez már helyzetek kidolgozásában is felszínre kapaszkodott. Sokkal kiegyenlítettebbé vált a mezőnymunka, bár több zicsert puskázott el a vendéggárda. A 82. percben már sokan gólt kiáltottak, de kimaradt a lehetőség. Nem így a túloldalon, alig 5 perccel a lefújás előtt egy hibátlan támadást vezettek a kékek. Csáki gólya 3 pontot ért. Kiskunhalasi FC Harta 1-0. A múlt heti siker az meghozta a mai mérkőzésnek a gyümölcsét, mert ugyanolyan jó iramba mentünk, hozzáteszem a második félidőbe, és ez meghozta a sikert. Péter, hogyan értékeled az egész őszt, hiszen vége van a szezonnak? Hát őszintén megmondom, hogyha azt mondják nekem a bajnokság előtt, hogy 17 pontunk van félidőben, akkor aláírom. De így azért van egy-két olyan mérkőzés, ami hogyha kicsit jobban odafigyelünk és jobban hajtunk, akkor meg lett volna. De én meg vagyok elégedve ezzel a 17 ponttal, és igazából nem tudom, hogy tabella hogy áll, de meg vagyok elégedve. Kedves nézőink, a most következő beszélgetésnek az is lehetne talán a bevezető címe, hogy 17 pont, és ami mögötte van, mert hogy a folytatásban is labdarúgásról lesz szó, mégpedig a Kiskolasi FC őszi teljesítményét próbálják egy picit elemezgetni és gólcső alá venni. Itt van velünk Kun Róbert elnök helyettes, illetve itt van Csáki Róbert játékos. Szerbusztok, jó estét kívánok! Szia, jó estét! Maradjunk itt a Harta elleni mérkőzésnél. Azt mondtátok, a meccs előtt itt beszélgettünk, illetve a stúdióban a beszélgetés előtt is, hogy hát nektek mindig újdonság egy ilyen összefoglaló, mert kívülről nem látjátok azt, hogy mi történik a pályán. Nos, hogyan értékeled ennek fényében a meccset, Robi? Hát igen, most látom is először a képeket. Hát szerencsénk is volt azért, mint láttuk, mert hagyott ki helyzetet az ellenfél, de nekünk sikerült megszerzni 3 pontot. A gólodra hogy emlékszel vissza, vagy egyáltalán vissza lehet erre emlékezni? Most már azért egy kis segítséget adtunk hozzá. Hát igen, így már vissza lehet rá emlékezni. A Török Andris hozta el a jobb oldalon, és hát szerintem kicsit későn, de be tudta nekem passzolni, és egy szerencsés góllal megnyertük a mérkőzést. Mennyire volt ebben a meccsben szerinted benne a győzelem? Hiszen az első féldőben nagyon nyomtak a hartaiak, igazából nem volt lehetőségünk, a fordulás után meg valami megváltozott azért. Vagy mi történt az öltözőben, hogy megváltozott? Hát igen, a Peti azért helyre tette bent a fejeket. Az első féldő az szerintem nagyon rosszul játszottunk, ott vezetni is kellett volna a Hartának, de nem használták ki a lehetőségeket. A második féldőben viszont
szerintem partival voltunk, holott akkor is nekik volt egy-két helyzetük, de ezt is kihagyták, így a végén meg mi nyertünk. Hogy nézett ki ez a mérkőzés a te szemszögödből a kispadról, illetve most az összefoglaló alapján? Hát látszódott, hogy ez egy nagyon nehéz mérkőzés egy jó csapat ellen. Mi végig a Petivel a kispadon abban reménykedtünk, hogy egy egygólos mérkőzésen tudunk nyerni 1-0-ra, és most nem a varázslót vagy a jövendőmondót akarom itt magamból előszedni, de az igaz, hogy éreztük, hogy mi ezt a mérkőzést csak 1-0-ra tudjuk megnyerni. Intelligens, jó csapat volt az ellenfelünk, és nagyon jól harcoltunk, küzdöttünk, összességében megdolgoztunk ezért a 3 pontért. Most kis összefoglaló következik az őszből. Tényleg ennyire váratlan volt ez a 17 pont, ami végül is összejött a srácoknak? Vagy azért titkon valamennyire lehetett ebben reménykedni, és számítottatok erre? Hát az biztos, hogy megdolgoztunk érte, tehát jó edzésmunkát végzett a csapat július-augusztusban, de természetesen főleg azért, mert nagyon sok a fiatal játékos, tehát rutintalanabbak vagyunk a többségnél, az ellenfeleknél, ezért mi is úgy számoltunk, hogy amit meg tudunk szerezni, azt szerezzük meg pontszámban, de a legfontosabb az, hogy itt egy csapat kialakuljon, tisztességesen, becsületesen játsszuk el ezt a bajnokságot, és ennek ez lett az eredménye, amire büszkék vagyunk. Sok mérkőzést játszottatok úgy, hogy 1 gólon múlt a siker. Azt gondolom, hogy ez ritkaság volt az elmúlt szezonokban, hogy ilyenkor ez a mérkőzés a mi javunkra dőljön el. Korábban mindig ilyenkor a kapufáról kifele pattant a labda, a kapus védett, és egy szerencsétlen góllal kikaptunk. Most viszont fordítva volt általában több mérkőzésen. Igen, hát szerencse mindig kell a játékhoz. Ez most ebben a szezonban inkább a pártunkon állt, de mondom, még egyszer hangsúlyozom, nem érdemtelenül. Tehát én úgy gondolom, ezért a 17 pontért megdolgoztunk, és meg is érdemeljük valamennyit. Robit, itt mire számítottatok előzetesen? Egy teljesen új alakult fiatal játékosokkal megtűzdelt Halas vágott neki a bajnokságban, amelynek az átlag életkora a megyében a legkisebb és a legkevesebb életkorra rendelkeztetek ti a találkozók előtt. Hát igen, gondoltunk rá, hogy nem fog minden zökkenőmentesen menni. Nagyon fiatal a csapat, sok fiatal játékos van, akinek még nem is volt egy-egyes meccs a lábába. De viszont hajtással, küzdéssel és erővel lehet nyerni meccseket azért. 2 mérkőzésről azért mindenképpen szót kell ejtenünk. A Tompa elleni mérkőzés, illetve a Vadkert elleni mérkőzés az már évtizedek óta egy óriási rangadónak számít, mind a 2 fél készül rá. Hát mind a 2 mérkőzést hazai pályán játszottuk, és hát csúnyán beleszaladtunk mind a 2 alkalommal a késbe. Hát igen, mind a 2 nagy rangadója a megyének. Vadkert ellen én úgy gondolom, attól függetlenül, hogy kikaptunk, jól játszottunk, de úgy mondom, megérdemelten kaptunk ki, mert véget, azt mindenki tudja, hogy mennyi lett. Itthon Tompánál az első 5 percben eldőlt, mert már 3-0 vezetett az ellenfél, és innen már csak menni kellett az eredmény után, és ezt felülrejött a csapatot. Van-e olyan mérkőzés, amire különösen büszkék vagytok, hogy sikerrel megvívnotok az ellenfél, a középaktuális ellenféllel szemben? Volt-e ilyen meccs? Volt pár, igen. Én a Költösit emelném ki, mert az is azért egy rangadónak számít, ha nem akkorának, mint a Tompa meg a Vadkert, de az is rangadó, és azt is sikerült megnyerünk 3-2-re. Mindig beszélünk a bajnokság kezdete előtt arról, hogy ki hogyan igazol, ki hova szerződik. Nálunk Halason külön specialitása van ezeknek a beszélgetéseknek, mert mindig az a kérdés, hogy egyáltalán el tud-e indulni a KFC, és van-e akkor a háttér mögötte. Ez változott az elmúlt hónapokban? Hát nem. Igazából nekünk mindig meg kell küzdeni ezekkel a hírekkel. Természetesen, hiszen ha azt nézzük, mindig egyik napról a másikra élünk, tehát elég nehéz feltételek között dolgozunk. Ennek ellenére úgy gondolom, hogy ezt a szezont is tisztességesen lehoztuk, és lesz tavasszal is foci Halason. A legfontosabb gondolom az, hogy a nézőket kiszolgáljátok. Mindig beszélünk erről is, hogy most már ekte halasi csapatról beszélünk itt Halason, és még sincs közönség. Miért nem mennek ki a városi sportpályára? Hát ezzel most már mi valahogy megállapodtunk ebbe a dologba, hogy sajnos úgy néz ki, hogy nincs megfelelő közönségbázis Halason a focira, úgy néz ki, hogy támogatottság sem megfelelő, vagy legalábbis nem olyan mértékű, mint ami a jobb eredmények eléréséhez szükséges lenne.
Hát ezzel mi most már lassan azt kell, hogy mondjam, hogy ebbe beletörődünk. Ettől függetlenül mi végezzük a dolgunkat, azért van egy hátország, ahol legalább 200 fiatal focizik, az ő jövőjükre is gondolni kell. Robi, ilyenkor, amikor véget ér a szezon, szögre akasztod el a foci csukát, vagy azért most hamarosan indul a kispályás bajnokság is, meg gondolom, hogy azért a foci nem maradt teljesen háttérben. Nem maradt háttérben a foci. A csapattársam és én is játszunk a Városi Terembajnokságban. Úgyhogy ez jó ilyen, hogy edzésben maradjunk, meg hogy a januári alapozásra azért ne úgy menjünk el, hogy semmi ereje nincs a játékosoknak. Robi, mindenképpen beszélnünk kell a női csapatról is, illetve az ifi csapatról. Az ifi csapatban mindig az volt a probléma, hogy szinte alig volt meg a 11 mezőnyjátékos a meccsre. Ennek ellenére azt gondolom, hogy a 4. hely az önmagáért beszél. Így van, kiváló eredmény, ez a 4. hely. Erre sem számítottunk, és tényleg állandóan azzal gonddal küzdöttünk, hogy nem voltunk elegen a mérkőzéseken, de ennek ellenére nagyon jól játszott a csapat, nagyon becsületesen végighajtották a mérkőzéseket, nem voltak problémák a hozzáállással, az edző Kovács Benő nagyon jó munkát végzett, és ennek megfelelően ugyancsak kimondottan jó eredménynek tekinthető ez a 4. hely. Női csapatunknál is egy kicsit zötyögve indult a szezon, egy hazai vereséggel kezdtünk, de hát azóta most már 7 mérkőzést megnyertünk, még itt van egy mérkőzésünk, annak az eredményétől függően az 1-től 3. helyen fogunk fordulni, tehát meg lesz az esélyünk arra, hogy megvédjük a bajnoki címünket. Tehát összességében én azt mondom, hogy a holasi foci az él, és hát ha nem is virul, de legalábbis az eredmények megfelelőek. Mi a következő nagy feladat? Ilyenkor lehet egy kicsit pihenni a szezon végén, vagy azért már ti tekintetek előre a következő szezonra, hiszen nem olyan soká azért kezdeni kell már az alapozásokat. Így van, hát ezeket nyilvánvalóan előre tervezi az ember, az edző. Elsősorban természetesen a szakmai részét, mi a vezetőség, nekünk az a feladatunk, hogy ennek a feltételeit megteremtsük, és hát ebben kell nekünk tárgyalásokat folytatni, illetve megtalálni a megfelelő személyeket, akik hajlandóak támogatni ezt a focit. Sok gólt, sok sikert a KFC-nek a tavaszi szezon folyamán, és hajrá KFC, azt gondolom, hogy ez a legfontosabb. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm. Köszönöm szépen. Kedves nézők,